Ez volt eddig a legjobb. Mindig ezt szoktam mondani a végén, de most tényleg ez volt a legjobb. 15 év munkája van benne, és most éreztem azt először, hogy minden a helyén van, hogy nem kell aggódjak semmiért, mert bármi adódott, egyből megoldottuk. Olyan is volt, hogy nem szóltunk egymásnak róla, hanem megoldottuk, és utána elmondtuk, hogy meg van oldva. És ehhez kell egy jó csapat, a legfontosabb, és kell nagyon sok év tapasztalat. És azt gondolom, hogy ez a 15 év tapasztalat, ez most látszott ezen a fesztiválon. És nagyon-nagyon boldog vagyok, hogy még az utolsó momentum is nagyon jól sikerült, amikor is le akartam állítani a koncertet, mert ugye vörös kód volt, és mindenki mondta, hogy le fogja borítani a színpadot, és arra gondoltam, de azért még egy kicsit táncoltassuk meg a közönséget. És bementem középre, behívtam a közönséget, hogy ha már le kell állítsuk, akkor mégiscsak táncoljunk egyet, és egyszer csak a felhők elvonultak, és a vihar elvonult, és ez számomra azt jelenti, hogy nagyon fontos ez a fesztivál, még a fentvalóknak is, és hogy mindig segítenek minket, segít a Jóisten, és segítenek az őrangyalaink, segít mindenki, akinek fontos ez. Az egész város, vagy akiknek fontos a fesztivál, úgy éreztem, hogy velünk vannak, és imádkoztak azért, hogy be tudjuk fejezni úgy, ahogy elterveztük. És ez nagyon megható volt számomra, éreztem ezt az energiát. És ugyanakkor óriási volt ez a 3 nap itt benne a Mikóvárban, mint ahogy a 0. nap is a kezdés, az is nagyon jól esett. Abból mindig tanulunk, mindig fejlődünk, és pénteken már úgy tudjuk itt elkezdeni, hogy minden tökéletes legyen. És szerintem minden tökéletes volt, és ezt köszönöm a csapatomnak, és köszönöm a közönségnek, hogy itt voltak végig velünk, a támogatóknak, akik nélkül tényleg nem jöhetett volna létre. Mindig nagyon aggódom, most is nagyon aggódom, hogy kijövünk-e nullába, de azt gondolom, hogy sikerülni fog, mert hogyha ez sikerült, ez a mai este, hogy nem kellett leállítsuk az utolsó koncertet, és minden jól sikerült, akkor ez is sikerülni fog, hogy tudjunk tovább menni, és tudjunk ugyanilyen energikus, szenzációs és fantasztikus fesztiválokat szervezni még. Köszönöm mindenkinek, köszönöm, hogy vagytok, nekem, nekünk, köszönöm a fellépőknek, és mindenkinek, aki itt van, a csapat, a partnerek, a haverok, te, mindenkinek. Sziasztok!